Megoldottuk, hogy idén ingyenesen utazhatnak a diákok. Nemrég a parlament is megszavazta azt a törvényt, amely értelmében elszámolható a településen belüli közszállítás, de a települések közötti buszozás vagy vonatozás is egész iskolai évben. Most Klaus Johannis elnök kezében van a diákok sorsa, hiszen ő kell aláírja és kihirdesse, és ha megjelenik a hivatalos közlönyben, az elfogadott javaslat szerint az állam köteles központi költségvetésből biztosítani a diákok ingyenes utazását.